Na, gyere, pitbull csirke, gyere. Haj! Gyere, menjünk el, nézd milyen szép kardom. Gyere már. Hányszor megmondtam, hogy ne játszok alattam, nézd milyen szép kardom van, látod? Ez egy ház. Gyere, csirke. Hoho, valaki van, hoho. Milyen szép karácsony. Haló? Au, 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 au. Ki van? Ez én? Nyugi, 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 nyugi. Jöjjön vissza. Hagyjam békén, maga csúnya. Jó van. Úgy sem kell semmit. Au. Eszek egy kicsit. Bocsánat. Ki maga? Jó, bocsánat. Tudom, hogy nem ismer még. De üljön le oda, hogyha kerültem ide. Csukja és be, ne jöjjön be ide. Üljön le oda. Bocsánat. Ugye? Az egész történet úgy készült, hogy ugye? Ja, bocsánat. Ugye az egész történet úgy készült, úgy emlékszem, hogy ugye Herobrine kergetett engem. És? Ugye leütött engem és idehozott. És már régóta itt vagyok. Már 7 éve itt vagyok. Milyen szép a karácsonyfája. Tudom, nagyon És meleg. milyen jó meleg van itt a kandallónak. Ja, amúgy nagyon sokáig tartottam, eddig beterveztem, de egy év telt, én már maga hány éves? Én 21 vagyok. Én 20. Az jó. Jó. Na, adok neki egy 2 TMT-t. Azért karácsony van már. Az igaz. Várjon, felveszem a kabátomat. Menjünk. Várja. Jó van. Van magának jó kis piája? Aha. Kér? Ígyunk egy picit. Ja. Jó lesz, este van. Kocsintsunk egyet. Elindulunk a házamhoz? Na menjünk. Várjál, fel kell tudnom magamnak. Várjál. Oké, minden megvan. Viszem a naptáramat is. Várjon. Viszem a naptáramat. Hoppá, itt van néhány kis hús. Ott van egy csúnya. Eh, Én meg... Hova tűnt a pitbull csirkén? Pitbull csirkét volt? Személy. Én láttam valamerre egy csirkét futni. Itt egy disznó, öljünk meg. Nehogy Egy sör. megöld. Várjál. Várjál. Felülök rá, told meg. Suhany malac, suhany. Francos krumpli! Hú, de korán lett reggel, ugye? Na, induljunk el. Jó van. Májzja. Hú, de jól látok a víz alatt. Hol is van a háza? Arra kell menni. Hi, creeper! Gyorsan, siessünk. Francos Egy krumpli. szivacsház. Egy szívas ház. Ez a Gyorsan, be. ez az öné. Igen, gyorsan csukja be. Jó van. Rakoljon le, amit kell. Jó van. Amúgy. Ez itt az én kis karácsonyfám. Ó, de szép. Szexi. Bocsánat. Csak egy picit nátás Egy vagyok. kis tüzet melegedjünk. Bocsánat, egy picit beteg vagyok. Levetkőzök pizsomába. Szpetkőzök pizsomába. Amúgy csak elfelejtettem szólni, hogy pizsomába vagyok. Hát, ugye 14 évesen szerepeltem egy filmbe. És mi volt a címe?
Hogy gondolkozok. Ismeri a tengerparti filmmozit? Igen. Abba szerepeltem. Néztem én a Szalma TV-men, nagyon jó volt. Hát, akkor még... Eljön horgászni? Ja, várjál, horgászpotunk nincs azokon. Hát akkor megtanítom majd horgászni. Én nem tudom, már ugye én csak annyira emlékszem, és továbbra nem emlékszem, amikor lecsapott, és ott keltem fel a barlangba, annyit tudok. Síróblány egyszerűen csak eltűnt. Annyira emlékszek. Lehet, hogy És én nem ilyen kocka voltam, hanem rendes ember voltam. Csak egyszer csak találkoztam. Au. engemet, én Notch egyik haverja vagyok, és engemet megáldott a kreatív. Aha. Hónap lesznek 25-én. Az jó. 21, bocsánat. 21. No, lehet, hogy tudok neked szerezni egy horgászbotot. Oké. Notch megáldott a bocsánat. Too Many Items erejével. Itt is van. Köszönöm. Akkor... Jöjjön. Jaj, mit csináljuk? És nem emlékszek semmire, csak arra, hogy Herobrine-nal találkoztam, és semmi más, csak kivette az emlékeztetémet, és nem tudom... Hol van? Ahó? Hol? Nem látom magát. Visszaparton. Nem látom magát. Várjál. Másik irányba vagyok. Mögötte vagyok. Hová mész? Nem látom magát, ja, itt vagy. Ugye, mondtad, álljon meg egy picit. Azt itt meg mi van? Wow. Most meglátom. Na, jöjjön. Segítség! Megmaradtam! Vaj, uram, másszam fel az indákon, hogy ássa fel magát. Várja, mindjárt segítek. Segítsen is! Nem bírom magamat felmeszni. Mindjárt fent, Robbantok egyet. mindjárt fent vagyok. Mindjárt, még egy párral kell elhásnom. Haszla. Várjon, uram, támad egy tök jó ötletem. Mi az? Engem szólított Jake-nek. Gyere. Ülj le. Arra horgász. De úgyis 6-2-13 nekem jó Jake is. És... Va. Horgász. Téged hogy hívnak? Dani 0112-nek, de simán csak Dani. Jó, akkor Daninak hívlak. De ugye még emlékszek egy pár dologra, de annyira emlékszem, hogy Herobrine elvitt valahova, de akkor még Fogtam egy halat. ember voltam, és akkor még az valóságban voltam. Kiszívtam az emlékezeteimet, és ide kerültem be. Van egy tejem, én megiszom, mert ez az éjjellátás nem elég. Nekem tetszik. Jöjjön már az a hülye hal. Sikerült! Tudok tüzet. Tó! Nem jó ötlet volt a TNT-t ide rakni. Maga hülye! Most komolyan mondom. Öljünk egy kis barikát. Segítsen ölni barit. És csinálom magamnak ágyat. Jaj, kigyulladtam! Jaj! Hülye van. Hallod, segítsél már, légy szíves, Dani. Már is megyek, csak miért nincsen reggel? Bárki reggel lenne. Milyen gyorsan reggel. Pusztulj! Nem, kigyulladtam! Jön egy ilyen nagy gumicukorka! Jaj! Kaptam egy krumplit! Jaj! Jaj! Hogy hívnak? Dani. Igen. Tó! Kigyulladtam, ez a hülye szompi kigyullasztott engem! Csúnya! Anyás, hogy meg. Na jó van, craftolnunk kell egy crafting table-t, és utána egy ágyat. Van a házamban. Crafting table? Csak bele ne essen megint.
várjon csak, támad egy tök jó ötletem. Ön ölje meg ezt a... Mögötte van, vigyázzon! Ha már nyolc haverja, megkérhetne is engem is állom meg ezzel az erőben, de vigyázzon! Ja. Hú, de tele van lányokkal. Jaj! Jaj! Hoppá! Hoppá! És hogyan írtad túl? Hát ez is egy másik ilyen szuper képessége. Ha én már meghalok, akkor én már tényleg. Jaj! Ugye mondhatom magának valamit. Igen? Ugye egyszer, ugye úgy találkoztam először Hírobránnyal, vagyis először mentem egy erdőbe, ott sétáltam, tudja kivel találkoztam? Izgalmas, mi? Kivel találkozott? Slenderman. Az nagyon ijesztő. És nekem úgy kell, én úgy rohantam, mint a vadállat, de majdnem elkapott engem. Ő Hírobrány szolgálja. És engem elkapott, és akkor... Ó, köszönöm, hogy lefűrhetted. Van medencéje? Vagy fürdőkártya? Mert már régóta nem fürödtem, és büdös vagyok. Szagok. Fújni kb. 20 év. Szagoljon meg engem. Köszönöm, inkább kihagyom. Tudom, már ugye azt történt, várjunk, hadd gondolkozzak, már nem tudok semmit. Hú, bakker. Jaj, de jó meleg. Valahogy melegítse fel. Bocsánat, tudja? Nem szóltam. Na, Bevegyek egy kis... na, irány aludni. Álljunk. Bocsánat, bent hagytam a kaját a számba. Nézzük a karácsony. Milyen nem is ide. Crafting table kéne nekem. Nézze szépen a karácsonyfát. Jöjjön. Várja, Van nálam fa, gyorsan készítek egy crafting table-t. Jöjj be a házba, van nálam fa. Üzdel, ma. Jöjjön, nézze meg milyen szép a fa. Ó, köszönöm. Én ugye... Nekem volt is egy feleségem itt értől a Minecraft világában. No, jöjjön, nézze meg milyen szép a